de minket sokkolt Emiliával tulajdonképpen Bill Gatesnek a napokban tett kijelentése, mármint amikor arról beszélt, hogy egy ilyen világméretű járványra is fel kell készülnie a föld lakosainak. A tudósok se tudják, hogy honnan szedi ezt. Semmi nem utal arra, hogy olyan vírusváltozások következnének be jelenleg az emberiségben, hogy megváltozna valamilyen vírus, ami esetleg ilyen mértékű világjárványt okozna. Én azt hiszem, hogy Bill Gates egy üzletember, és valószínűleg pénzt fektetett abba, hogy ilyen kutatásokat folytassanak, de ez nagyon rendben is van. Ugye gondoljuk csak végig, hogy milyen vírus lehet az, ami emberek 10 millióinak halálját okozhatja jelenleg a Földgolyón. Ilyen egyetlen egy van, az influenza. Az influenza vírus lehetne úgy megváltoztatni, hogy olyan agresszív legyen, mint például a madárinfluenza, ami már ma is egy létező vírus, és a madárinfluenza, amennyiben állatról emberre terjed, szinte 100%-ban halálos, terjedjen emberek között, és hozzon létre egy ilyen világméretű járványt. Ugye ő arról is beszél, hogy ez nem magától következhetne be csak feltétlenül, hanem ez lehetne a terrorizmus egyik új útja. Elképzelhető, hogy meghallotta azt a hírt, ami nemrégiben látott napvilágot, hogy egy kutató létrehozott egy olyan influenza vírust, amely rendelkezett a madárinfluenzának a halálos, 100%-ban halálos mi voltával, és rendelkezett az emberről emberre terjedésnek a jellemzőivel. És ez az a vírus, ami valóban létrehozhatna egy óriási világjárványt, nagyon sok halálesetet. Támadták is ezt a kutatót. Támadták. És miért csinált ilyet? Miért? És miért csinálta? Ő azt mondta, hogy azért csinálta, hogy megfelelő oltóanyagot hozzon létre ellene előre. Tehát, hogyha netán véletlenül a terroristák létrehozzanak egy ilyen vírust, akkor az oltóanyag már meglegyen. Szeretettel köszöntök mindenkit! Manapság szinte minden arról szól, hogyan akarják megmenteni vakcinákkal az emberiséget, az emberiség jótevői. De vajon valóban kalkuttai Szent Teréz anyához hasonló jótevők akarnak a vakcinákkal segíteni? Vagy esetleg csak a világ leggazdagabb embereinek további gazdagodása és a Világgazdasági Fórum elnöke által felvázolt új világrend megteremtése áll az egész vakcina üzlet mögött? Vizsgáljuk meg ezt a kérdést, nézzük a tényeket. A vezető vakcinák mögött ugyanis kormányok és a világ leggazdagabb embereinek a pénze áll. A BBC által is idézett, londoni központtal működő Airfinity tudományos információs és adatelemző cég szerint a kormányok összesen 6,5 milliárd fontot biztosítottak, az úgynevezett non-profit alapítványok pedig közel 1,5 milliárd fontot tettek a vakcinák kifejlesztésébe. Nézzük meg, hogy kik azok a milliárdosok, akik az úgynevezett non-profit alapítványok mögött állnak. A két fő mecénás Bill Gates és a kínai Alibaba alapítója Jack Ma. Az amerikai Bill Gates a világ negyedik leggazdagabb embere, vagyona kb. 100 milliárd dollár, míg Jack Ma Kína leggazdagabb embere, tavaly a vagyonát 44 milliárd dollárra becsülték. Bill Gateset jól ismerjük. A kínai népköztársaságról pedig tudjuk, hogy egy sötét kommunista diktatúra, ahol többek között az ujgurokat koncentrációs táborokba zárják. Senki sem gondolhatja komolyan, hogy Jack Ma a kínai kommunista állampárt engedélye nélkül az ország leggazdagabb emberévé válhatott volna, és senki sem gondolhatja komolyan, hogy Jack Ma független a kínai kormánytól. Bár annak mutatja magát, ám maga a kínai kommunista párt saját napilapja, a Zhenmin Zhipao leplezte le 2018 novemberében, amikor büszkén számolt be arról, hogy Jack Ma a kínai kommunista párt egyik fontos tagja. Itt talán már érthetővé válik az a tény is, amelyet egy tavalyi videómban mutattam be, hogy a kínai állami televízió vette védelmébe az amerikai milliárdost, Bill Gateset, amikor különböző támadások érték éppen a koronavírus, illetve a vakcinák kapcsán. 我注意到，在美国也会有一些网友甚至攻击您，说病毒是从您疫苗的这个研制过程中出来的。您在用什么样的心态面对这种声音？ I'd say it's an ironic if you take somebody who's doing their best to get the world ready and putting, in my case, billions of dollars into these tools for infectious diseases. Miközben a vakcina gyártókat eddigi megszólalásaik alapján a média kalkuttai Szent Teréz anya képében festette le előttünk, akik miközben megmentik a világot a gonosz vírustól, önfeláldozóan szinte semmit sem keresnek a vakcinákon, valójában
egy szűk kör felfoghatatlanul sok pénzt keres ezen a víruson. És hogy kik azok, akik ilyen sokat keresnek a vakcinákon? Nézzük. Emlékeznek még azokra a videóimra, amelyekben bemutattam, hogy Bill Gates évekkel ezelőtt szinte megjósolta ezt a mostani járványt? És arra emlékeznek, hogy Bill Gates alapítvány éppen 2019. szeptemberében fektetett be 55 millió dollárt a németországi BioNTech cégbe, illetve jelezte, hogy további több 100 millió dollárt fog a jövőben befektetni. Aztán egy-két hónappal később, 2019. októberében, novemberében legalábbis a WHO legfrissebb kínai kontroll alatt tartott helyszíni vizsgálata szerint, amely egyébként továbbra sem zárja ki a vírus laboratóriumi mesterséges eredetét, már meg is jelent Kínában ez az úgynevezett új koronavírus. Nos, mindenről a világsajtó úgy számolt be, hogy Bill Gates alapítványa jótékonykodásból adományozott a vakcinafejlesztésre, de nézzük meg, hogy mi a valóság ezzel szemben. A valóság az, hogy Bill Gates ezeket a dollármilliókat nem adományozta, hanem befektette az első vakcinát előállító németországi BioNTech cégbe. De nézzék csak, mit mond erről például a német kormány hivatalos oldala. Németország kormányának hivatalos oldalán az invest, tehát nem az adományozás szó szerepel. Bill Gates befektetett, tehát investált a BioNTech-be, és nem adományozott jótékonykodási céllal. Döbbenetes az a tény, hogy az amerikai Pfizer és az előbb említett németországi BioNTech egyesülésével létrejött konglomerátum a többi, főként kormányok által támogatott vakcinagyártóval ellentétben, amelyek legalább ígéretet tettek arra, hogy a világjárvány idején nem fognak profitálni az oltásokból, a Pfizer-BioNTech más álláspontot képvisel a kezdetektől fogva. Ők ugyanis nyíltan elmondták, hogy üzletet akarnak csinálni, és a vállalat visszautasította még az amerikai kormány kutatási támogatását, finanszírozási lehetőségét is. Nos, mindezek után vizsgáljuk meg azt, hogy mennyit keres pontosan a Pfizer-BioNTech a vakcinákon. A BioNTechnél, amely a Pfizerrel közösen fejlesztette ki a vakcinát, brutális bevétel növekedést várnak idén az elemzők. Már tavaly is közel meg négyszereződött a vállalat bevétele a vakcina fejlesztési együttműködésnek köszönhetően, idén pedig a 15-szörösére ugorhat a cég bevétele, amely elérheti a 7 milliárd eurót, tehát a 2555 milliárd forintot, és kiemelkedően nyereséges lehet a vállalat. A hozzá társult Pfizernek 2020-ban várhatóan 975 millió dolláros bevétele lesz a vakcinából, ami az elemzők szerint idén, tehát 2021-ben 19 milliárd dollárra nőhet, magyarul 5862 milliárd forintot keres csak a Pfizer idén. De a koronavírus nem csak közvetlenül, hanem közvetetten is iszonyúan gazdagította az egész gyógyszeripart, hiszen a vírus, vagy a vírus miatti aggodalom miatt nőtt a vitaminkészítményektől kezdve a szívgyógyszerekig szinte minden gyógyszernek a fogyasztása. Nézzünk csak rá például a Richter Gedeon helyzetére. A magyarországi gyógyszercég 2020-ban 115 milliárd forint adózás előtti nyereséget ért el, ami 126,5%-kal nagyobb az előző évinél, közölte a gyógyszeripari vállalat a Budapesti Értéktőzsde honlapján. A társaság éves árbevétele 566 milliárd forint volt, 11,6%-kal haladta meg az előző évit. De az előbb említett Bill Gates nem csak a vakcinákon keres a koronavírus járvány idején. Miközben a koronavírus másik nagy haszonélvezői a nagy globális tech cégek, a Microsoft pofátlanul éppen most emel Magyarországon árat, ugyanis április elejétől a szoftvercég 20%-kal növeli az Office előfizetés magyarországi árát. A koronavírus járvány kitörése óta rekord árbevételre tett szert a Facebook, a Google, az Apple, az Amazon is. A dollármilliárdos nemzetközi tech óriások soha nem kerestek annyi pénzt, mint most a koronavírus járványok idején. Eközben pedig a magyar kormány a magyar adófizetők pénzéből most is inkább a multikat támogatta a járvány idején, és nem a magyar kis és közepes vállalkozásokat. S ha már a magyar kormány szóba került, az a szörnyű ebben az egész történetben, hogy miközben zajlik az új világrend kialakítása a nagyvilágon, aközben a Fidesz, ahelyett, hogy ezzel ellen harcolna, a saját maga kis üzleteit is végrehajtotta a koronavírus járvány árnyékában.
Itt van például a jól ismert kaszinó biznisz. Évente a megboldogult Andy Vajnához tartozó 5 kaszinó körülbelül 10 milliárd forint hasznot hoz. De nem csak a kaszinó bizniszről van szó, hanem például a régi ismerőseink, a végrehajtók mellett itt vannak a felszámoló biztosok, és ezt a milliárdos piacot éppen most a koronavírus járvány idején osztotta újra a magyar kormány. A felszámoló biztosok lehetnek majd azok, akik a koronavírus járvány miatt tönkremenő magyar cégeket, vállalkozásokat felszámolhatják majd. Igen, nagy üzletről van szó. És a nyertesek között jól ismert fideszesek is vannak. Papcsák Ferenc, a Fidesz volt elszámoltatási kormánybiztosa, Pintér Sándor bizalmasa, és Mészáros Lőrinc köre is megjelent a felszámolói piacon. De a nyertesek között van egy Sesták Miklós, korábbi miniszterhez köthető ügyvédi iroda cége is, miközben Sesták maga is részt vett a kiválasztási folyamatban. És akkor nézzük mindezek után, hogy kik a vesztesei az új világrend kialakításának. A bevásárlóközpontok bérlőinek érdekvédelmi egyesületének alapítója Kalovics Gábor például bejelentette, hogy becsődölt 4 nagyobb magyarországi kiskereskedelmi lánc, és a 105 000 magyar kisvállalkozás 20-30%-a nem fog tudni újra nyitni a járvány után. A szakember szerint ez azért aggasztó, mert a kereskedelmi szektor a teljes magyar munkállomány több mint 8%-át teszi ki. 660 000 dolgoznak a szektorban, ebből 360 000 a kiskereskedelemben. Ez a közeljövőben tömeges elbocsátási hullámot indíthat meg. Korábbi videóimban pedig elmondtam már, hogy körülbelül 500 000 embert érintett már eddig is a koronavírus, bevétel kiesést okozva a turizmusban, a szépségiparban és rengeteg ezekhez a szektorokhoz köthető egyéb ágazatokban. Óriási tehát a baj. Ezért szeretnénk kivetni járvány-szolidaritási adót a koronavírus haszonélvezőire, akik milliárdokat keresnek, miközben Magyarországon és egyébként Európa más országaiban is milliók szegényednek, illetve fognak elszegényedni a jövőben. Elsősorban nekünk őket kell most megvédeni.